Nem sült el jól Benkő szerelmes, romantikus soproni hétvégéje, pedig párjával, Andreával már épp kezdték cáfolni a róluk szóló rosszindulatú pletykákat, sőt, már a gyerekkérdést feszegették, amikor egyszer csak valami történt közöttük. A forgatást együtt kezdtük el, de a végére Benkő egyedül maradt. Lehet, hogy a rugdalózó színében nem tudtak megállapodni. Hát a hely az szép, de az asszony csak úgy jó, hogyha veszekszik. Igen? Hát hogyne, hát az én veszekedni? Hát én elvárnám, de hát nem kapom. De veled még az sem lehet. Ugye? Nem lehet volna. Mert miért? Mert ugye egyetértek veled? Idilli hétvége Sopronban és egy magányosan elköltött vacsora. Az ifjú házaspár, Benkő Dániel és Andrea a hűség városában is hű maradt ahhoz, hogy körülöttük mindig izzik a levegő. Szülem, hogy ízik ez a tál? Ízlik, akkor jó. Neked csináltam. Halacska. Dániel egy 24 órás úszóversenyre jött Sopronba, ahová Andi is elkísérte. Már az érkezésen volt problémamentes, hiszen reggel egy kis vita alakult ki köztük Dániel kutyája Döme miatt. Akkor azt mondtam Dánielnek, hogy akkor vidd a Dömét. Ja. Abszolút semmi bajom Dömével nincs, csak már megkértem többször Dánielt, hogy hagyj őt otthon arra 2-3 napra, mert gond van vele. Én boldog ember vagyok, hisz Sopronban mulatok, mert itt az egész világ, te ne keressél hibát. Hűségváros Sopron a hazám, zám, zám, zám. Itt van hely, mondjuk egy Dániel lépni is alig tud az autogramra vágyóktól, olyannyira, hogy kis hiány még saját feleségét is dedikálja. Ünnepi gatyát szereztem. Kívülre tegyem, vagy belülre ezt? Hogyan jó? Mindegy, Dániel, egy a lényeg, hogy jól áll. Így startol a 24 órás úszóverseny. És így csobban bele a medencébe Benkő, aki az egynapos versenyből egy hossz erejéig vette ki a részét. Ez pedig már egy különleges japán masszázs, ami a fellegekbe repíti az ifjú párt. Közös egyéb élményekben már volt részünk, de nagy különbség nincs. Élvezetről szól, az élet élvezéséről. Élvezzük minden cseppét. Amíg az úszók rendületlenül nyomják a hosszokat, Dánielék piknikre indulnak a fenséges lővérekbe. Az andalgás közben pedig komoly dolgokról is szó esik, mint például a következő Benkő gyermekről, vagy éppen egy jó felvidéki falusi lagziról, ami elől végül is Andi sem zárkózna el. Nem nagyon foglalkozok én ezzel a kérdéssel, mert nem hiszem, hogy ezen múlik a boldogság. Vagy ez pecsételi meg boldogságot, nem. De hát ha eljön, akkor jöjjön, ha jönnek kell. A lányok 18 évenként szoktak születni, ezt a 18 évet most lekéstük egy kicsit, mert most már 19-nél tart a kisebbik lányom. De hát házasságok meg gyermekek az égben születnek és köttetnek. Ahhoz képest, hogy távházasságban élnek, hiszen Andi Pozsonyban lakik, Dániel pedig Budán, ők mind a ketten ott tudják folytatni, ahol abba hagyták. És amióta Andi jobban megismerte férjét, még közelebb került hozzá. Nem olyan búskomor, mint mondjuk olyan villában volt. Nem olyan fáradt, olyan fiatalos, olyan energikusabb. És jobban ad magára. Vagányosabb. Valami azonban történhetett a délután folyamán, amit mi nem láttunk, mert Benkőt már egyedül andalogva látjuk viszont Sopron belvárosában. Egykedvűen sétáltatja kutyáját, de azért egy-egy fotóra mindig szívesen áll meg. Reménykedünk, hogy Andi is előkerül, de a vacsoráig semmi nyoma. Az ifjú feleség nemhogy nem jött el, de még lemondani is elfelejtette a randevút. Hát gyönyörűbbet elképzelni sem lehet. Ott kell folytatnom, ahol Capri szigetén abba hagytam? Igen, ott. Kik vagyunk mi egymásnak? Senki. Akkor? Ha nem jön az Andi, akkor egy virágcsokor. Azért az legyen már ott. Ez egy kis kosárka. Olyan helyzetbe hozol, amikor azt kell, hogy mondjam, hogy köszönöm szépen, ennyi volt és elég.
hogy beszélgesse meg a Daniel. Egyedül kell megegyen. Bár sokan nem jósoltak nagy jövőt ennek a kapcsolatnak, az érzelmekben és indulatokban gazdag házasság még mindig tart. Andreát ugyan nevezték már médiapartnernek vagy álmenyasszonynak, de mégis sokkal többről van szó köztük. Ám hogy mi történik, amikor elhúzzák a függönyt és visszavonulnak, azt talán jobb, ha nem is tudjuk.